A művészet határtalan, több értelemben is. Nem ismer határokat sem az alkotási folyamatban, sem annak eszközében. Nincsenek határai sem megformálásban, sem értelmezésben. Fogalmában olyannyira sokrétű, mint megjelenési formáiban. Nem köthető időhöz, térhez, korszakokhoz, csupán jellemezhető azokkal. Mindent magába foglal, és mégis mindentől különbözik. Egységes, hiszen érdekek és nemzetek fölött áll, egy olyan jelrendszer, amit mindenki ért, mégis mindenki másképpen értelmez. Nem ismer különbséget, nem ismer országhatárokat. Ebben az értelemben is határtalan. Az egykoron marosparti Konstantinápolyként emlegetett Makón folyó művészeti életre is igaz ez. A helyi művésztelep évről évre határ közé és határ menti alkotók találkozó helye. A makói művésztelep, ami 4 éve a régi értékeit és szellemiségét megőrizve, ugyanakkor megújult formában Natura marosmenti művésztelep nevet viseli, az idén 4. alkalommal fogadott helyi és vendégalkotókat. Van közeli múlt, meg távoli múlt. A közeli múlt úgy gondolom az a 4 év, illetve hát, hogyha a szimpóziumot is számoljuk, az alakulás évét, akkor 5 év, és hát gyakorlatilag, hogy igazi műhely munkaként beszélünk a Natura marosmenti művésztelepről, az 4 éve tart, és tulajdonképpen jövőre lenne az 5. jubiláló év. A mélyebb időintervallumot értelmezve viszont vissza lehet lépni egészen a 20-as évekig, 1920-as évekig, amikor ugye ez egy több esetben is vállalt, örömmel vállalt múltbeli örökség a Rudnai Gyula által a valamikor Makóra hozott fiatal képzőművészek csoportja, akik gyakorlatilag, ha nem is ilyen formában, de hasonlóan alkottak és dolgoztak a városnak, a városért és örömmel, hisz a Makóra való visszatérésük évről évre hasonló, mint a miénk. Egyébként meg a közteleve idő állomások meghatározó nyomot hagynak a mi gondolkodásmódunkban ebben a műhelyben is, amely úgy a 70-es években létrehozott akkori marosmenti művésztelep, majd a későbbiekben a 90-es évek végén a makói művésztelep, de vannak bizonyos fajta átfedések is, hisz ugye nem csak festőművészek, hanem grafikusok, sőt, adott esetben még fotósok és kertájtervezők is bele-bele kapcsolódtak ebben a múltba, tehát vannak sok olyan pont érintkezési szituáció, ami a grafikai művésztelep, hisz az is ugye több lépcsőben is jelenkorunk kiműködő és folyamatosan reményeink szerint később is működő telepként fog a képzőművészetek könyvében nyomot hagyni. A művésztelep egy olyan alkotó műhelyként működik, amelyben a határon túli magyar nemzetűségű művészek és a helyi, valamint az országban élő alkotók közösen dolgozhatnak. Többféle művészeti ágazat, illetve műfaj képviselői vannak meghívva. Természetesen a festők, grafikusok többes számot használok, mert nem csak én egy személyben, hanem most már 3-an vagyunk. Megjelent újra a számítógépes grafika, mint egy korszerű modern műfaj Nagy Zoli személyében. Örömmel vettük, hogy Molnár Imre grafikus művész az idén el tudott jönni, tavaly elfogadtsága miatt nem, sőt, egy kiállítási anyaggal is szerepel a Városház Galériába. Úgy gondolom, hogy nagyon igényes és nagyon egyedi hangot szólaltat meg. A kék grafikát, tehát klasszikus kézzel készített és nem nyomtatott grafikai munkák, tollrajzok elsősorban. Ugyanakkor a fotósok is megjelentek, illetve folyamatában a fiatal alkotók, hisz ugye, mint tudjuk, a hivatásrokontól mindig van 2-3 makói fiatal is a művésztelepen meghívva. Juhász László festő, Mágori Dániel fotós és a Pári Hát szintén fotós személyében. Én ezeket a műfaji megjelenéseket, mint ahogy ma már a fotó egyenértékű képzőművészeti műfajként, elismert műfajként szerepel, úgy gondolom, hogy belefér ebbe a képletbe. Kerámikusként a Fodor Ilda és a Mészáros Gábor, bár ők most nem kerámiát készítenek, illetve a Gábor igen, de az Ilda, Fodor Ilda az most a grafika fele lépett és mutat be munkákat, és én azt gondolom, hogy ez nem is baj, mert egy szobrász, kerámikus mást is kell a művészetek műfajain belül
megkóstolni, kipróbálni, sőt, hát aki már nem egyszer csinálta, ez annál gazdagabb egy életmű, egy művészi teljesítmény. 2011-ben 15 tagja volt a telepnek, közülük 3 határon túli alkotók. 2 festőművész Romániából érkezett, Bíró Gábor Székelyudvarhelyről, Sípos László Felvincről, Molnár Imre grafikus művész pedig a szerbiai Szabadkáról. Makon második alkalommal vagyok. Voltam először is azon a nulladik találkozón, de valójában amióta elkezdődött a találkozó, most vagyok másodszor. Hát tavaly sajnos nem tudtam jönni, tavaly előtt részt vettem már a művésztelep munkájában. Hát nagyon örülök, hogy tagja lehetek, hogy meghívtak a művésztelepre. És hát remélem, hogy a munkáim, amit itt készítettem, megfelelnek az elvárásoknak. Különben az idén a művésztelep keretében volt kiállításom is, de hát ez, ami a Városház galériában van, úgyhogy annak az anyagnak pár darabját itt készítettem Makón. Leggyakrabban rajzolással foglalkozom, tehát tusrajzal, de emellett grafikával, linometszettel is foglalkozom, bár mondjuk itt Makón a legalkalmasabb a tusrajz. Otthon gyakrabban szoktam linometszeteket készíteni. Öregapám volt az első, aki ceruzát adott a kezembe. Aztán a nagybátyám, aki rajztanár volt, ő egyengette az utamat, hogy így mondjam, sokat segített. És aztán később főiskolát, amit befejeztem Szegeden a rajz, tehát a Juhász Gyula tanárképző főiskolán a rajz tanszéken végeztem. Úgyhogy tehát ez volt valójában az utam. Az idén 5 helyi alkotó dolgozott a művésztelepen. Bertus Barca Anikó festőművész, a telepvezető Karsai Edikó grafikus művész, Mágori Dániel és Pár Rihárd fotósok, valamint Juhász László festő. Én itt most ebben az évben grafikákat csinálok, tehát ma lehet azt mondani, hogy ez a fő profilom, tehát mondjuk például festeni nem igazán szoktam, vagy csak nagyon ritkán. De például tavaly digitális printeket is csináltam, tehát ez is nyilván a rajzolásból indul ki, tehát a rajzaimat aztán átalakítottam számítógépen, és akkor ebből készültek a nyomatok tavaly a kiállítása. Szerintem a grafika az, ami most jelenleg legjobban kezemre áll. Most jelenleg ilyen vegyes technikával dolgozok, tehát ez ceruzától, akkor különböző színes ceruzáktól, tehát egy ilyen keveréke a dolgoknak. Valamikor ahhoz van kedve az embernek, hogy egy látványt fessen meg, vagy rajzoljon meg, de mostanában inkább a fantáziából próbálok meríteni, tehát az én különböző gondolataimat, érzéseimet, és akkor ez a látványban, ahogy megnyilvánul, tehát nem, mostanában nem természet után, hanem inkább az én ötleteimet próbálom meg rajzolni. Mondhatjuk vízióknak, tehát kicsit ilyen szürreális, néha groteszk, de próbálom úgy összerakni a képeket, hogy a nézőben, ne egy ilyen exakt, valamilyen mondani való alakuljon ki, hanem legyen egyfajta hatása a képnek a nézőre. Én most idén ezt próbálom elérni a képekkel.
Az alkotó műhelyre jellemző sokszínűség az egyes művészeti ágakban és technikákban is megjelenik. A szegedi Nacsa Zoltán például számítógépes grafikákat készít. Én alapvetően grafikus vagyok, és a grafikai műfajon belül talán úgy tudnám besorolni magam, hogy elektrografika a műfajom. Ez azt jelenti, hogy a túlnyomó részt számítógéppel dolgozom, a műveimet számítógépen készítem el. Ezeket az anyagokat, amit létrehozok, ezeket kinyomtattatom valahol, nagyon jó minőségbe, és sorszámozott nyomatok lesznek. Ez kicsit visszaemlékeztet arra az időre, ami régen a 80-as években volt, 1980-ban, amikor a szita nyomat volt beindulóban, és az volt egy közkedvelt műfaj. Hát ott is sorszámozott nyomatokat csináltak, csak hát fejlődött a technika, és most már új lehetőségek nyíltak, bejöttek a számítógépek, és ezen talán több lehetőség van. Mindenféle alkotási folyamat én szerintem ugyanaz. Egyszerűen csak az eszköz más. Most ezt sokan nem ismerik el én szerintem, mert ha én számítógépen kezdek el gondolkodni egy bizonyos képről, az nem más, mint hogyha a festő az ecsetével gondolkodik a vászna előtt. Csak hát az egy naturálisabb anyag, ez meg egy kicsit olyan virtuális. Tehát ezért van ez az idegenkedés. De a végeredmény tekintve azért inkább szerintem a látványt kell megítélni, és hát itt épp úgy félrecsúszhat festő is, meg elektrografikus is, vagy bármilyen műfajban dolgozó ember. Hát próbálunk nem félrecsúszni. Én leginkább a non-figuratív dolgokat szeretek csinálni, habár figurális dolgokat is készítek, de a non-figuralitásban érzem azt a szabadságot, hogy egy belső érzést, impressziót valahogy közvetítsek. És ez ragaszkodom valahogy, ez úgy érzem, ez az én sajátom. Ami érdekel, leginkább a terek, tehát a térnek a hatásai és a színeknek a hatásai. Tehát elég sokszor kritika is ér, hogy színesek a képeim, mert ebben a műfajban egyébként nem nagyon szeretik, nem tudom miért, a színes képeket. Tehát kicsit színesek a képeim, de számomra ez azért jó, mert a bizonyos erőteljes színek tereket hoznak létre. Tehát egy zöld és egy vörös egymás mellett az ember úgy érzékeli, mintha nem abban a színben lenne. És ez tehát nagyon érdekes érzéseket lehet kihozni egyrészt a színekkel, másrészt a formákkal. A formák viszonylatában már hát évek folyamán régóta foglalkozom ezzel, kidolgoztam egy olyan sajátos, mint esetleg több művész van ezzel, hogy van egy sajátos stílusa, vagy hát, ha lehet így mondani. És akkor nekem is vannak ilyen rendszereim, ilyen amihez úgy hozzányúlok, rajzi formák, vagy szimbólumformák, vagy bármi ilyesmi, és akkor ezeket szívesen alkalmazom, és akkor ezeknek, meg a színeknek a tér viszonyaival foglalkozom szívesen a képeken. A művésztelep számos lehetőséget hordoz magában az alkotók számára. A megszokott technikák mellett például újakat is kipróbálhatnak itt a művészek. A Makói Máguri Dániel a fiatalabb generáció képviselője. Gyakorlott fotósként érkezett a telepre, azonban a portré műfaját az idén próbálta ki először. Fotózom, mint fotós vagyok jelen. Most elsősorban embereket fotózom. Ez az idei év újdonsága részemről, hogy most váltottam erre. Eddig elsősorban természet, tárgyfotók és városi fényképeket készítettem. Hogy mostanra alakult ki az bennem, hogy,
hogy egyáltalán képes vagyok arra, hogy másokat fotózzak, úgy, hogy az érzéseiket tudjam közvetíteni valamilyen szinten. Ezt most tulajdonképpen tanulom. Tehát ebből a szempontból is nagyon jó ez a művésztelep, mert mint Ildikóval megbeszéltem, közben én a művészeket akár a vendégségekben, amikre elmegyünk, rendezvényekre, kiállítás megnyitókon, egyaránt fotózom őket is, és ezáltal tanulok. Hogyha ebből esetleg lesz egy jó anyag, akkor tudunk kiállítást is szervezni. Konkrét tervek még nincsenek, de nyilván hogy a portfólium minél színesebb tudjon lenni. Szükség van rá, hogy, hogy elutazzam. Folyamatosan keresem különböző fesztiválokat, rendezvényeket. Hát ez a jövő zenéje egyelőre. Szeretném komolyan művelni ezt a dolgot, mert nagyon élvezem, és sikerélményt is szeretnék belőle nyerni, vagy általán. Eddig egy-egy hetet dolgoztam itt, most mind a három hetet itt töltöm el, úgyhogy most egy komplett anyagot próbálok feldolgozni, amit már egy korábbi élményanyagnak a feldolgozása lenne. Ez nem más, mint egy zarándokútnak a dokumentálása, vagy egy arról készült képek megfestése. Mária út, az egy zarándokút Budapestről Csíksomlyóig. Én ezen jártam végig most tavasszal, 40 napos gyalogozarándoklat. És az élményeket, amiket láttam, templomokat, tájakat, amerre megy az út. Úgyhogy mögöttem is Mária képek, van egy, ahogy az út vezet el a falvakban, a szőtokai szőlőkben. Úgyhogy végül is ez nagyon hálás volt, mert minden tájképet rá lehet erre húzni, amerre mentem. Tehát tájképtípusokat és enteriőrökből is elég sokat lehet válogatni. Tehát nagyon sok anyagból tudok válogatni. Nagyon szerencsés feladat. Ugye mondjuk el a televízió nézőknek azt is, hogy egy korábbi alkalommal készült interjúban már azért beszéltünk el a technikáról, hogy te dolgozol, tehát 40 napon keresztül zarándokoltál, és ilyenkor te fényképeket készítesz. Igen, most fényképeztem, és akkor fotók alapján, és most tudtam vinni magammal diát is, tehát diás filmet, gépet, és azzal tudtam dokumentálni azokat, amiket tényleg meg akarok festeni. Úgyhogy most így tudatosan vittem ezeket az eszközöket. Az előző kiállításom az El Caminóról volt, Spanyolországot jártam be a Szentjakab Zarándok útját, abból a Kogart házban csináltam egy kiállítást tavasz vagy télen, és ott is az élményanyagot dolgoztam fel, de ott még vittem magam a akvareltömböt is az útra, ami csak megnehezítette az ember életét, mert nagyon nehéz, és nagyon fáradt az ember olyankor, amikor napi 30 kilométert megtesz, de nem tud koncentráltan akvarellezni, de hát az élményanyag az megmarad. És hogyan kell ezt elképzelni? Tehát gyalogolsz, mész, látod a tájat, és akkor, amikor egy olyan dolgot látsz, akkor mered az már megfogalmazódik, hogy ebből képet kellene készíteni, és akkor azt lefényképezed, hogy a későbbi munkádat megkönnyítse? Szinte végig fényképezem az egész utat. Azt hiszem, 5000 fotót csináltam, szóval végig fotózom, és, de valahogy mindig érzem azt, hogy melyik lesz az a fotó, amiből festmény lesz. Tehát azt valahogy máshogy készítem, azt valahogy ott már az alkotás pillanata megindul a fotózáskor, és olyankor szoktam elővenni a diásgépet, és akkor diával is lefotózom. Tehát így a mostani képem, ez a tokai szőlő ültetvény, ez is pont egy ilyen volt, hogy végigkerestem a helyszínt, hogy melyik legyen az, és akkor megtaláltam, és akkor ez. És az 5000 fénykép közül hány lesz érdemes arra, hogy vászonra is elkészüljön? Hát olyan 30-40, tehát azt hiszem 1%, vagy még annyi sem. Mint a kiállításon is látszik, ezek festmények, úgyhogy hát elsősorban festészettel és grafikával foglalkozom. Ezek ilyen realista festmények, ilyen realista stílusban dolgozok már, amennyire realistának lehet ezeket a képeket nevezni. Kell-e mögöttes tartalmat keresni, vagy egy ilyen realista képnél föltétlen az a legfontosabb, hogy ugyanolyannak láthassuk azt az alkotást, mint azt valójában mondjuk egy fényképen tehetnénk, vagy a igazi életű valójában? Hát ezek a képek mindenképpen szimbolizálnak valamit, szóval
Én a korunkat szeretném megfesteni, azt a világot, amelyikben élünk, és egy olyan részét tárni a közönség elő, amelyet nem nagyon veszünk észre, vagy nem igazán figyelünk fel a hétköznapjaink során. Ugye olyan tereket és olyan tárgyakat, amelyek látszólag jelentéktelennek számítanak. Számomra, hogy gyorsan végigszaladtam a képeken, az a benyomásom, mintha valami hiányozna ezekről a képekről. Vajon mi miatt lehet ez egy ilyen laikus nézelődő számára, érdeklődő számára? Miért lehet az, hogy egy ilyen hiányérzet jön meg az emberben, jelenik meg az emberben, amikor ezeket a képeket nézik? Hát talán az, hogy nincsenek figurák a képeken. Ezeken a képeken még nem ábrázoltam embert. Habár az újabb képeimben már embereket is festek, de ezeken még nincsenek figurák. És ez, ennek az az oka, hogy nem egy történést vagy egy eseményt szeretem volna ábrázolni, hanem konkrétan ennek a helynek a karakterét, az, hogy milyen is ez a hely. Ugye, amint figurák kerülnek egy képre, akkor az emberek elkezdenek azon gondolkodni, hogy ki az illető, mit csinál az illető, mivel foglalkozik az illető, stb. Inkább az emberre koncentrálnak, nem pedig a környezetre. Itt ebben az esetben viszont ami a legfontosabb az, hogy ennek a konkrét helynek, vagy ezeknek a konkrét tárgyaknak a miensége, a képe. És ezt szerettem volna megmutatni, ezért nincsenek figurák ezeken a képeken. A művésztelepre jellemző a folyamatos megújulás, amit nem csupán az példáz, hogy évről évre új tagokat hívnak meg, hanem a technikai változatosság is jellemez. Itt ugye óriási hagyományok vannak, itt ezt nem kell újra elmondani, és ez a megújulás, ami pár év óta elindult és megindult, személy összetételében is, részben koncepciójában is, azt hiszem egy új erőt, egy új véráramat hozott be a Marosmenti Művésztelepbe. Jó, ez az elkeresztelése is, és a naturának a fogalma is, azt hiszem, mert mindegyik művész valamilyen módon valóban kötődik a naturához. Jó a csapat összetétele, tehát én nagyon fontosnak tartom azt, hogy legyen valóban egy olyan része a társaságnak, akik ide erősen régen kötődnek. De legalább ilyen fontos a folyamatos megújulás, nem a radikális, hanem hogy legyen akik állandóak, és ugyanakkor mindig egy picit újuljon is, és hát ebbe sikeres a szervezés tulajdonképpen, hogy egyrészt szemléletben is, másrészt generációban is. Ugye rengeteg művésztelep van ma már az országban, a világban is, de Magyarországon is, és nagyon nehéz megtalálni azt az egyéni atmoszférát, ami csak arra a telepre jellemző. Én itt a Makói Natura Marosmenti Művésztelepnél azt találom, hogy részben a generációk jól találkoznak, szemléletek is jól találkoznak, az is, hogy határon túli művészek és természetesen magyarországiak, és ez a természethez való kötődés, de nem egy konzervatív módon. Én úgy látom, hogy garancia. Még talán azt is hozzátenem, hogy nem kizárólag képzőművészek, tehát nagyon örülök annak, hogy iparművészeti, úgynevezett iparművészeti technikákkal dolgozó művészek is, tehát egy széles technikai szemlélet is létrejött most már itt, úgyhogy tulajdonképpen nagyon biztatóan, és azt még hozzátenném, hogy külön nagyon jó, amikor hát a tematika van, de nem jó szó, mert a tematika talán egy kicsit, ha kiejtjük ezt a szót, szűknek érezzük, és, hanem inkább egy olyan fogalom, amihez valamilyen módon lazán kapcsolódhatnak a művészek, és ezt a teraszt most nagyon jól fogalmazták meg a szervezők, mert ehhez tényleg a szabadság, az mégis az emberi épített környezet, vagy éppen a természet által létrehozott környezetek, tehát sokféle asszociáció jöhet létre, izgalommal várom a fejleményeket. A kertben a világ lakik, a világban tenyészik a kert. A kert fölött enyészik a terasz, és a teraszon reggelente elmúlik a virrasztó valamennyi látomása nyomtalan. Ezt a néhány sort Zalán Tibor terasz című versének részletét kapták az idén javasolt témaként az alkotók, hogy újra gondolják, és a saját nyelvükre fordítva saját eszközeikkel formázzák újjá. Az idei tábor témája a terasz. Igaz, hogy nem
kötelező tehát ezt a témát dolgozni, de mivel hogy ez a téma, úgy gondoltam, megpróbálkozok ezzel, és egy ilyen, tehát egy kicsit elvont dolgot készítek, ami ugyan emlékeztet a teraszokra, de nem feltétlenül. Itt rajzokat készítek nagyméretű, hát az idén különösen kedvemre való a téma a terasz, és egy nagyon szép verset küldött Karsai Ildikó, aminek próbálom az én magam világába bele helyezni. Én úgy érzem, hogy háromfajta művész van. Az egyik, aki azt rajzolja, amit lát, persze átszűrve az énjén. A második az, amit álmodik, és a harmadik talán azt, amit gondol. Na most én a harmadik típusban sorolom magam, tehát megpróbálom. Hát egyrészt azért erről a világról is nyomot hagyni, vagy ítéletet még inkább időnként, és tehát azokat a látomásokat, vagy azokat a gondolatokat, amiket én úgy érzem, hogy megenged ez a szó, hogy terasz, ezt megpróbálom megvalósítani. Én most egy sorozatot készítettem, és ez lehet, hogy egy kis meglepetéssel is szolgál sokak számára. Én magam régóta foglalkozok ezzel a gondolattal. Én, mint az elején beszélgettünk a makóiságról, a Genius Loki, ugye a hely szelleme, amely már egy kicsit előremutató és más okok miatt, egy ilyen típusú megközelítésben foglalkoztam egy témával, nem konkrétan az általam javasolt témával egyébként, de áttételeken keresztül visszatalálunk ahhoz is, hát majd a kiállításon esetleg meg lehet tekinteni ezt a munkát is. Na, próbáltam erre a terasz koncepcióra ráállni. Ez egy ilyen, én mondtam is az Ildikónak, hogy nekem eddig ez a cím tetszett a legjobban a eddigi művésztelep címek közül. Hát nekem erről a szóról végül is olyan laza hangulatok jutnak eszembe, tehát például amikor az ember ül egy jó kávézóba, és akkor beszélget a barátaival, és akkor mondjuk van egy jó kép a falon, akkor az egy ilyen jó érzés az embernek, tehát én próbáltam ezt a fajta hangulatot elcsípni a képekben. Az aktuális téma, ami évről évre változik, egyfajta lehetőség, összességében így lehet a különböző műfajok találkozási pontja. Azt gondolom, hogy a művésztelep meghívottjai elég sokoldalúan és sokfelől közelítenek meg egy-egy témát, egy-egy gondolatkört, és ehhez kapcsolódik az, hogy évről évre van egy témánk, amit én személy szerint nem önkényesen sajátítva ki magamnak, magunknak gondolok fölvetni, hanem ezt inkább lehetőségként szeretnénk és gondolnánk, hogy ehhez kapcsolódóan kérdések, alkotói problémák fölvetése, esetleges ezzel való foglalatoskodás is hozzájárul ennek a művésztelepnek a szellemiségéhez, illetve azoknak a munkáknak a megszületéséhez, amelyek itt ilyenkor megteremtődnek. Bodor Zoltán festőművész, bár Berkenyén él, a gyulai művésztelepről érkezett Makóra. Egy héttel korábban jött a városba, így ő több időt töltött Makón, mint a többiek. A szabadban, a Szent István téren dolgozott egy olyan alkotáson, amihez hasonlót két évvel ezelőtt már készített. De most ez nagyobb kép, 4 heti munka. Megnőttek a bokrok bal oldalon, fehérre cserélték a zöld ajtót, mert lett tulajdonos a háznak, írja internetes blogjában. Én az életet szeretném kifejezni. Nem pedig azt, amit gondolok az életről, mert szerintem az unalmas. A primér valóság az az érdekes szerintem. Mindig a látható valóságot festem, amennyire tudom. És hát a szobában ehhez kevés látszik, tehát ott kevés van. Én kint jobban érzem magam, és ahogy ezek a látható és változó dolgok, ezek engem festésre indítanak általában. Mindenképpen arról szól, hogy látok valamit és ott festek. Itten korán sem másolásról van, szóval nem is lehet lemásolni. Hát nem lehet minden levelet odafesteni. Minden mozog. Nem lehet lemásolni, lehetetlen. De fest az ember egy képet ilyenkor, festek egy képet ilyenkor.
De majdnem mindenképpen milyen, még ami bent készül, az is. Ott is modell van, vagy éppen egy szobabelső, az is bizonytalan. Úgyhogy teljesen beleillik, majdnem mindenképpen olyan, hogy a valóságot ábrázolja. Mégiscsak az önalkotói szemszögéből. Hát másképp nem is lehet megoldani, mert egyszer kipróbáltuk azt, hogy kivágtunk egy kis négyzetes fakerettel a látványból egy bizonyos részt, egy csendéletet, és megfestettük hárman ugyanazt. És úgy próbáltuk, hogy hülyen, és közben nem néztük egymás munkáját, de a képkivágás ugyanaz volt, és ugyanakkor volt a kép is, és olajfestékkel. És az a három kép, az teljesen különbözött, hát persze ugyanaz volt rajta, de a felfogás, meg az egész, hogy hozzá valaki, hogy megoldja a dolgokat, az rendkívül jellemző az illetőre, és mind a három kép jellemző volt ránk. Hárman csináltuk, és mindenkiből látszott, hogy ezt ő csinálta. Sipos László festő grafikus művész a romániai Felvincről érkezett a művésztelepre. Árszpoetikájára az a fajta szabadság jellemző, ami kerüli a múló ideológiákat és pillanatnyi időszerűségeket. Nekem a témám főleg az ember. Tehát kisebb, nagyobb körökkel körbejárva. Tehát én valójában vallom, hogy mindig is az ember volt. Tehát amióta művészet van, ezer évek óta mindig a központi téma az ember volt, a problémái. Ha választottam volna, lehet, hogy nem pont Erdélyt választom szülőföldemnek. De mivel oda születtem, akkor nagyon örvendek, hogy így van, a maga szépségeivel, maga negatívumáival. És akkor úgy érzem, hogy mint művész, arról a világról, arról a tájról nyomot kell hagyni, vagy vallani róla, az emberekről is, és hát ez nem mindig sikerül, mert ez így elmondva nagyon jó dolog, de az egészet át kell vinni művészetbe, színekbe, formákba, tehát az az ítélet, amit én mondjuk lerajzolok, vagy megfestek, az egy egész más ítélet, vagy inkább egyfajta dokumentum arról a világról, amiben élünk. Tehát egy specifikusan képzőművészeti világba helyezett ítélet. Vagy egy kicsit emlékműnek is van nekem, akik ismerik a munkásságomat, azt tudják, hogy van olyan munkám, hogy Csángó Madonnal, egy csángó anya, egy moldovai csángó anya a gyerekkel. Tehát már az is egy állásfoglalás, hogyha én témaként behozom a magam világába egy olyan tájat vagy embereket, akik több száz kilométerre laknak tőlünk. Kaptam én kitüntetést olyan módon, hogy évekig nem kaptam útlevelet. Tehát a hatóság nagyon odafigyel arra, amit az ember csinál. Pont a Csángó anya kapcsán, amire ugyan a címkét a kiállító terembe kicserélték anya gyermekével, én meg visszacseréltem Csángó Madonnára. És hát bizony egy idő után észrevettem, hogy bezárulnak a kapuk. Elég sokat illusztráltam, több mint 90 könyvet illusztráltam, vagy öltöztettem csak. Akkor ezek után már nem kaptam se illusztrálni való, se útlevelet. Na most én szóval nem tudom, azt mondjuk, hogy üresek a kiállítótermek, nem érdeklődnek, ebben van igazság. Viszont meg kellett volna nézni most a könyvtárba és a kiállítás megint olyan, hogy menjen be, nem fértek el az emberek. Tehát úgy érzem, hogy ha őszintén szól az ember, én nem tudom minősíteni a maga munkáját, mert nagyon hosszú idő el kell majd teljen. Meg ez egy olyan szimbólumvilág, amit egyszerre nem lehet sem megszokni, sem megszeretni, sem megérteni. Én úgy érzem. Két éve vagy három éve egy középkorú nő, kiállításon mondta nekem, hogy egyáltalán nem szeretem a maga munkáit, sőt, idegesítenek valósággal. És mondom, hol látta? Hát a tartomány tárlaton két évvel ezelőtt. És akkor hamar rákérdeztem, belecsaltam a kelepcébe persze, hogy az én munkámtól, mert általában egy vagy maximum két munkát szabad kiállítani meghívással. Az én munkámtól jobbra és balra mi volt? És akkor ugye Nem tudom, csak a magáért emlékezem. És akkor azt mondtam, hogy akkor számomra két út van. Vagy szeressék, vagy utálják. Mind a kettő azt jelenti, hogy odafigyelnek rá. Ha nagyon fáradt vagyok, akkor neki fogok firkálni. És
általában jönnek ötletek, de hát már vagyok annyi idős, hogy tudjam, hogy egy csomó minden van mögöttem, tehát felvázolva, és még azért van valamit megvalósítani. Az ember tegye a dolgát. Nagyon. Én fontosnak tartom, hogy amire kijelöltettünk, azt azért vigyük végbe. Úgyhogy sok mindent kell. Én tervezek plakátot, például a Kodály ünnepségeken Kolozsváron a plakátot, műsorfüzetet, a meghívókat. Ez egy nagyon szép munka volt grafikailag, hogy ugye Japántól Angliáig mindenhova elkerültek ezek a meghívók. Sőt, a Kodály özvegyének a jóvoltából a plakátok is megküldött arra. Könyveket illusztrálok, most egyre kevésbé, mert hát az ember azért nem csak rajzból él, és olyan gyalázatosan fizetnek a kiadók, hogy azt nem lehet elmondani. Tehát valamikor báb terveket csináltam, báb színházban, meg hát sok minden mást. Van mögöttem sok minden. És remélem, hogy még előttem is. A művészet nem ismer határokat, jelrendszerében, módszerében és üzeneteiben is olyan fajta szabadságot hordoz magában, amely mind az alkotó, mind a befogadó részéről határtalan. A Makói Művésztelep évente egyszer közös találkozási pontja az itt alkotóknak. A különböző művészetek, technikák, nézetek, szellemiségek marosparti randevú helye. Fölteszi az ember akaratlanul is magában azt a kérdést, és ez több esetben már korábban is előfordult, megjelent, hogy mi a városnak az a fajta varázsa, az a makóiság, ami ide vonza és szerethetővé teszi ezt a helyet az alkotók számára is, akik tényleg örömmel jönnek évről évre a városba, és ez a másik művésztelep épp úgy érvényes, mint a miénkre, hisz hála Istennek nagyon jó a kapcsolat, és ezt mi örömmel kölcsönösen veszik a grafikai alkotótelep meghívott tagjaival is. A makóiak, a makóiság kérdése egyébként is egy érdekes felvetés lehet, mert engem is foglalkoztat, bár én makóiként ezt másképp látom, mint az, aki idejön. A munkák úgy gondolom, hogy visszatekintve most már 4 éves múltunkra, talán ez minden önteltség nélkül mondhatom, valamilyen módon szinte lappangva, de rejtekezve ott van benne az a fajta érzés, ami most így makóiságra fókuszált. Azon túl pedig nem csak az, hanem más olyan vonatkozású gondolatok, szellemiség árad egy-egy munkából, ami más léptékben, más indervallamokban, más gondolatokat, problémákat feszeget. A világtól kissé el van zárva az ember, és akkor magában zárva gondolkozhat, vagy tovább gondolkozhat az elkezdett munkáin, vagy esetleg újakat hozhat létre, és tehát hasznos. Egyrészt tehát azért is, bocsánat, hogy az időszak is viszonylag hosszú, vannak művésztelepek, ahol rövidebb, 2 hét az idő, itt 3 hét, azért jobban bele lehet merülni egyik-másik munkába, jobban ki lehet dolgozni. Itt lehetőséget adnak arra, hogy jobban átgondoljuk a dolgokat, és tényleg egy minőségi munkát próbáljunk kiadni a kiállítási időszakra. Egyrészt maga a város, a környezet is adhat ihletet, másrészt meg hát a kollégáknak a munkáit látva ott is kap az ember ihletet, meg kedvet, hogy alkosson. Legtöbbünk tehát egyedül a szobában dolgozik, de függetlenül attól találkozunk folyosón, megnézzük egymás munkáit, úgyhogy lehet nagyon jó dolgozni, tehát a feltételek adottak a jó munkához. Nagyon nagy megtiszteltetés jelent a Karsai Ildikó, egyébként is nagyon sokat segít nekem a munkámban, és az egy külön nagyon jó dolog, hogy itt lehetek, és a többi művésszel együtt dolgozhatom. Maga a közösségnek nagyon jó hatása van az emberre, meg nagyon fontos ez, tehát meg nem is érdemes a művészet világában olyan magányos farkasként
működni, mert nincs értelme. Tehát magának a közösségnek nagyon nagy előnye az, hogy itt együtt vagyunk, meg azért már évek óta, mióta az Ildikó elkezdte ezt csinálni, azóta így kicsit összeszokott ez a társaság. Tehát egy ilyen nagyon jó baráti hangulat van, és például amikor ide kerültem, azért nagyon fontos volt az, hogy látom itt, ha lehet mondani, tehát profi művészeket munka közben, ez nagyon fontos volt. Én itt jól érzem magam, elég jól tudok itt dolgozni. Először kidejöttem 3 évvel ezelőtt, akkor még nem találtam a helyemet. Tehát amikor új helyre kerülök, akkor nehezebben találom meg azt, amit szeretek. Aztán kijöttem erre a térre, és itt van akkor a távolság a szembe levő házak között, ugye sokkal nagyobb, mint egy kis utcában. És hát igazából nincs olyan hagyományos értelemben vett festői motívum. Tehát még csak azt sem lehet mondani, hogy a szép régi házak olyan nagyon látszanak, vagy olyan nagyon szépek volnának. De engem elkezdett érdekelni az, hogy a fény hogyan változik a falakon. Hogy nyugalom van, lehet dolgozni. Ha az ember ki tudja kapcsolni az otthoni gondokat, akkor nagyon egy optimális hely, ahol dolgozni lehet. Mondjuk én itt csak rajzolok, a nehézség a táborvezetőn van, aki össze kell fogja ezt az egész csapatot. De tényleg, szóval hagyják az ember dolgozni, és ez nagyon nagy dolog, én szerintem. Megvannak a lehetőségek, megvan a csapat is kezd összeállni. Ugye ez egy, én a másik telepen is éveken keresztül hozzád, Antit, nagyon régen ismerik egymást. De most már kezd úgy iskolás korba jutni ez a terep is. Mindenkinek megvannak a kisebb-nagyobb problémái. Itt legalább van 3 hét, amikor avval foglalkozik az ember, amit tényleg úgy érzi, hogy szeret és örömmel és lehetőségekhez képest megpróbálok, hogy jó lenni, bár önmagammal szemben. A művésztelep a városban az 1920-as évek óta folyamatosan a helyi művészeti élet és a vendégalkotók művészetének táplálója volt. Ezt a fajta örökséget a fiatalok a gyermekek körében szeretné tovább örökíteni a város. Miután abban a helyzetben vagyok, lehet ezt mondani, hogy szerencsés helyzetben, hogy sokszor a bőség zavara érint meg ilyen értelemben, ami nagyon kellemes és rendkívül fontos. Valóban, és ez reménykeltő lehet, és ez nagyon fontos, hogy miért majd erről külön, egy pár szót mondanék. Tehát Makó, nem én mondom, ezt idegenből idejött, meg visszatérő makóiak mondják, hogy a tehetségek városa, ilyen értelemben. Ez lehet, hogy most nagyon, nagyon megint egy nagyképű kijelentés lenne talán, de én bizonyos elfogultság azért bennem van ezzel kapcsolatban, hisz tanítom is, meg gyakorlom is ezt a területet. Ugyanakkor a makói ifjúsági művésztelep évente megjelenő nagy létszámban és nagyon, de nagyon tehetséges gyerekek csapata ad elsősorban reményt és alapot ahhoz, hogy ebből kinőhet a későbbiekben egy olyan közeg, akik ha nem is művelik ezt a területet, de értő szemmel, odafigyeléssel és a közvetlen környezetükben való nyomhagyással segítik ezt a szellemi műhelynek a kiteljesedését, akár úgy, mint a mecenatúra vonatkozásában, ami nagyon fontos egy művésztelep, művésztelepeknek, mert többes számot szeretnék következetesen használni a létéhez, mert hisz a város ugye nagy vonalon támogatja ezt a telepet, mindenféle szoros költségvetések ellenére, ami most főleg elég problémát jelent. Ugyanakkor viszont a makóiaknak, ennek a közegnek szól elsősorban ez a telep által létrehozott művek sorozata, hisz ugye még egyenlően virtuálisan létezik a makói képtár, de ezek a művek elkészültek, itt vannak, gyűjtemény van, még ha nem is lehet nap mint nap látni. A fiatalok csapata, akik ugye megalapozzák gyakorlatilag a jövőt és a művésztelep jövőjét, hogy ifjúsági művésztelepként a művészeti iskolában, mert azt se felejtsük, hogy van a városnak nem is egy ilyen,
van magán és van az állami, és hát ezek a pályázatok, amik ehhez kapcsolódóan nem csak városban, országosan, sőt külföldön, és ehhez nem csak nekem, hanem más alkotópedagógusoknak is köze van, bizony kiteljesedhet egy, és sőt már kiteljesedett, és nem a jövőt, hanem a múlt időt kell inkább ebben az értelmében használni. Tehát azért merem azt mondani, hogy Makó tehetsége városa. Ez az egyik vélemény, amit én látok, de azt gondolom, hogy nem vagyok ezzel egyedül, és a visszajelzések, meg a tények, ezek már azért magukért beszélnek. És talán az, hogy ezek a munkák, amik most itt gyűlnek évről évre, a gyerekmunkák, több száz és minőségi anyag, a művésztelepnek a műhely munkáiba született munkák szintén a képtárban megvannak már a gyűjteménybe. Hát az a kérdés, hogy ezt akkor majd alkalomattán egyszer meg lehet nyilvánosan is tekinteni, ez a gyűjtemény még gyarapodni fog, és nem csak a városnak a gyűjteményéről beszélek, hanem a magánszemélyek gyűjteménye, és ez ugye ez hozzá kapcsolódik. És ez az, ami, és visszalépek most a másik irányhoz, hogy mit ad reményt, hogy a fiatalok lelkében, érzésvilágában, azon túl, hogy más műfajokban a zene, a film, videós egyéb, ami rendkívül fontos, és van meríteni való, hisz a városban nagyon sokféle ilyen dolog zajlik és történik, hála Istennek, úgy legalább a képzőművészet ugyanazt mellé tudja tenni, és azt gondolom, hogy ízlésben, igényben ez igenis jelent előrelépést. Tehát én ebben hiszek, még akkor is, amikor látszólag sok olyan dolog van, ami pont az ellenkező folyamatokat próbálja jelezni, de én azt gondolom, hogy nem ez a jellemző. Első évben festészeten voltam, majd később második évben próbaszerűen kipróbáltam a grafikát, és ez nagyon megtetszett, és ezért a következő években is a grafikára tértem vissza. Milyen technikák közül lehet választani? Még ezen kívül lehet batikra menni, szobrászatra, és volt még az előző években fotó is. És miért pont a grafika és a tusrajz, hiszen veszélyes, mert nagyon oda kell figyelni, hiszen nagyon hamar elcsöppenhet a tus. Ez így igaz, nagy türelmet igényel, és mindenképp oda kell figyelni arra, hogy türelmesen és nyugodtan rajzoljunk. De hogyan dolgoztad fel a család témát? Kíváncsi lennék arra, hogy először milyen ötletek támadtak a fejedben? Hát először nagyon nehéz volt egy ötlet előállni, elkezdtem rajzolni, és végül is később, néhány nappal később megszületett egy ötlet, amit elmondtam a tanárnőnek, és így végül is neki tetszett, és elkezdtem, és megcsináltam. Mivel rajzolsz, milyen technikával? Tussal tónusoztunk, én nagy rajzlapra tussal, hát lecsöppent, oda próbáltam több dolgot oda rajzolni, hogy ne látszódjon, fákat, figurákat, valamit kitaláltam oda mindig. Mennyire tudtad belevinni magad ebbe a témába, illetve azok a családtagok, akiket a lapra rajzoltál, azok valósak, vagy próbáltál arcot teremteni a figuráknak? Hát nem valósak, csak úgy kitaláltam őket, de sikerült aztán.
igazán közeli téma, és ilyen még úgyse volt, és ki kell próbálni, meg aztán mindenkihez közel áll, és mi, hogy közel áll mindenkihez, így mindenki szereti és szívesen csinálja. Több oldalról közelítik meg a dolgokat, valaki mondjuk a nagypapáját elval rajzolja le magát, de van, aki mondjuk négereket rajzol le, vagy néger családot, és valaki mondjuk, mint én például, más oldalról közelíti meg a témát. Milyen technikával dolgozol, hiszen itt van a rajzod, a festményed előttünk, mit láthatunk? Választhatunk, hogy mivel dolgozzunk, de legtöbben akvarellel szeretnek munkálkodni, és lehet pamacsolni, akkor lehet tömére festékkel csinálni. Ez izgalmas lehet a vastagon fölvitt festékhatás, de lehet így váltogatni, hogy mondjuk sokkal vizesebb technikákat is kipróbálunk, és aztán újra leváltunk sötétre, és így kiemeljük az alakokat. Szóval lehet vele variálgatni. A művészterepen kívül szabadidődben is nagyon sok időt szentelsz a művészetnek, illetve a festésnek. Otthon inkább grafikázok és embereket rajzolok, szóval most az anatómiát tanulmányozom főleg. Tehát az életedet kitölti a művészet. Igen. A telep zárásához közeledve még mindig várt egy különlegesség az alkotókra. Kiszomborra látogattunk el, ahol Borsi Sándor szobrászművész bevezetett bennünket a bronzöntés különleges világába. Gyerekek először egy gipsz negatívot készítenek, bevésik a gipszet olyan mélyre, amilyen domborúra szeretnék majd a domborművet látni. Erre gipsz pozitívot öntünk, a gipsz pozitívról egy speciális öntőhomokkal negatívot készítünk, és ebbe öntjük bele a bronzot, amikor az megdermed, akkor a homokot leütjük róla, és ha sikerül, akkor ilyenkor van készen az egyoldalas dombormű, a plakett.
ezek szerint én már a kezdetektől fogva rajzolok és foglalkozok ezzel. Katinének a rajzszakköreire járok már immár, mint az, hogy az elhangzott 8 éve, és igazából ő fedezte föl bennem a tehetséget. Utána én is megkedveltem a rajzot, a festészetet, és egyre nagyobb örömömet láttam a művészkedésben, és így kezdődött minden. Milyen festményeket láthatunk itt most? Festmények közül főleg csendéletek és beállítások vannak, de akad néhány pasztelképem is, köztük portrék és tájképek. Még kezdő vagyok eléggé, próbálok az irodalmi dolgok felé fordulni, szóval ez nekem fontosabb. Illusztrálok verseket, és magam is írok, ezért főleg. Jöjjenek velünk, s legyenek tanúi önök is egy feltörekvő művész nemzedék első száncsapásainak. A város művészeti életét a helyi művészeken túl több mint fél száz vendégművész alakította és formázta az elmúlt évtizedek során. Alkotásaikba formázták Makót, annak hangulatát, varázsát, a város utcáit, vagy egyszerűen csak azt az érzést, ami itt töltötte el őket, maradandó értékeket hagyva láthatóan, vagy éppen egészen észrevétlenül, önmagában az alkotóban és a város művészet életében egyaránt. Ez a város ugye ilyen áldozatot is vállal, hogy életbe tart egy magyar művésztelepet. Ez azért hihetetlenül fontos, a magyar kultúra helyenként ugye eltűnik, pláne ugye az elcsatolt területekről. A határon túlélőknek sokkal nehezebb dolguk van, mint az anyaországban élőknek, és nekünk kutya kötelességünk segíteni. Na most itt lévő három határon túli művészt emeltem ki, megmondom miért, mert szóval olyan grafikák és festmények vannak itt, ami bármelyik nemzetközi mezőnybe megállnák a helyét, de a makóiak, a makóról elszámozott művészek ennek az alkotótelepnek, azt mondjam, az élesztői, tehát ők azok, akik az egészet egybe tartják, és ez a fontos funkció, ez nem tűnhet el. Trianon után is, 1920-as évek elején, ugye az Espersit Jánosék kezdeményezésére elindult ugye ez a makói művésztelep, ami az akkori Magyarországon megint nagyon fontos funkciót töltött be, ha arra gondolunk,
hogy ugye a képzőművészeti főiskolának nem is volt pénze arra, hogy ugye művésztelepeket patronáljon. Itt a makói polgárság összefogása volt akkor is a fontos, és hiszen ma is ez a feladatunk, hogy életbe tartsuk ezt a művésztelepet.